Na sziasztok! Ez itt a Zsamerikának az első része. Mint láthatjátok, már Amerikából, az Egyesült Államokból forgatjuk ezt a részt, mert az elmúlt egy hétben szinte semmire nem volt időnk, annyi minden történt itt a táborban. Lényegében, hogy miről is lesz itt szó, most kijöttünk 12 plusz 2 hétre Amerikába az egyik szaktársammal, Fehérrel, és 12 hétig itt leszünk Massachusetts államban, a Camp Beckett Chimney Corners táborában. Ez egy fiú és egy lány tábor külön-külön területen. És most 12 hétig itt fogunk dolgozni, és minden héten fogunk nektek forgatni, hogy az adott héten mik történnek, milyen programok vannak a táborban, velünk mi történik, milyen az élet, milyen a kulturális közeg, és utána pedig 2 hétig fogunk utazgatni az Egyesült Államokban, ahonnan egy kicsit hosszabb, jóval tömörebb anyagot fogtok majd kapni tőlünk, de ugye most itt vagyunk az első héten, hogy mi is történt eddig. Magyarországról jövünk a Camp Leaders szervezésében, így Budapesten kiutazás előtt volt egy tájékoztató számunkra, amin kötelező volt részt venni. Ez nagyjából egy 3 óra alatt lezajlott, nagyon sok hasznos információt elmondtak, és utána pedig egy nagyjából a tájékoztatóra 2 héttel felszálltunk az első repülőre, ami Amsterdamig vitt minket nagyjából 2 óra alatt, ott pedig egy elég szűkös 40 perces átszállással felszálltunk a Delta repülőjére, ami elhozott minket New York JFK nevű repülőterére. Ott átjutottunk a vízumon, az Immigration Officeren, megtaláltuk a bőröngyeinket több-kevesebb sikerrel, és utána rohantunk is be Manhattanbe, hiszen ott van a buszállomás, ahonnan érkeztünk Massachusetts államba, ugyanis itt van a táborunk, a YMCA Camp Beckett Chimney Corners. Lee-be kellett leszállnunk, ugyanis az a legközelebbi település, ahol fel tudnak minket venni, ahol a busz is megáll. És oda értünk ki egy kollégánk, Alfredo, aki egy mexikói srác, róla majd később láthattok még. És most pedig itt vagyunk, eltelt az első hét, de nézzük is meg, hogy mi történt. What you would do if you had the power to dream at night any dream you wanted to dream. Na, megjöttünk Amsterdamba, jövünk Fehérrel. Hello! Most megyünk az amerikai csatlakozáshoz. Van egy nagyjából 40 percünk odaérni a kapuhoz, egy nagyjából 10 perc múlva fog még csak kinyitni a kapu, szóval ráérünk rendesen, kaptunk finom kis kaját az első gépen, kaptunk kávét, kaptunk inni, aztán most megyünk a jó kis 8 órás útra New Yorkig, onnan meg akkor egy kis 5 óra pihenés, és megyünk tovább Lee-be, megyünk fel a táborba. Nagyjából annyit kell tudni itt a reptérről, ez itt a világ 4. legnagyobb reptere, és most kurvára nem tudjuk, hogy merre kell mennünk. Elkapuk arra.
Akkor arra megyünk. Nézd. D, balra. Egyenesen ott. Ha valaki egy kicsit meglepődne, képzeljétek el, mi történt? Hát, Fehért kiszedték security-nál, szóval szétpakolják. Meglepő, nem? Nyilván lekési a repülőt. Na, közben elértük a repülőt, itt vagyunk rajta. Hát Fehért egy kicsit arrébb ültették, szóval jó helyem lesz, nyugalom lesz legalább. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the meaning of its creed. We hold these to be self-evident that all men are created equal. Megjöttünk Amerikába, itt vagyunk New Yorkba, most szálltunk le, aztán megyünk egyből a vámhoz, ott Fehért reméljük megint jól szétpakolják, és akkor irányba Manhattan a belváros, nézelődünk egy kicsit, megyünk, szavazunk, csak a Momentum, aztán indulunk a táborba. Sikeresen megérkeztünk Manhattanbe, most már itt vagyunk a buszpályaudvar mellett, onnan indulni fog a buszunk tovább a táborba. És ha megnézitek a háttérben, már azért elég szép épületek rajzolódnak ki. Aztán most Fehérre leszünk egyet, mert már eszméletlen éhesek vagyunk. És akkor 5 órakor indulunk tovább a busszal Lee-be, ahol már elvileg várni fog minket a tábor. És akkor elvileg, remélhetőleg hamarosan vége a mai napnak. Sok minden most nem látunk Manhattanből, mert 30 percet metróztunk, de azon kívül nem történt semmi. Eltévedtünk szokásan 5-ször, de amúgy minden okés. Na, sziasztok! Megjöttünk Camp Beckett Chimney Corners táborába. Most a lánytáborra vagyunk 2 hétig a Chimney Cornersbe, és hát kabinokban lakunk most, amik eléggé le vannak harcolva. Lényegében egy konnektor van Fehérnek és nekem. Így néz ki egy kabin itt mögöttem, egy ilyesmiben lakunk, csak egy kicsit hátrébb. És most próbálunk menni vissza a dining hallba, ahol megpróbálunk beregisztrálni a vízumunkra, mert különben hazaküldenek. És nincs wifi, szóval veszünk mobil internetet. De amúgy a reggeli nagyon jó, találkoztunk már az International Staffból pár emberrel, de főleg amerikaiak vannak még itt, tök jó fejek. A tábor nagyon szép, csicseregnek a madarak, minden zöld. Ma elvileg pihenés lesz, elég masszívan, azért kéne a net, nézzünk filmet, körbesétáljuk a helyet, megnézzük a tavacskát. Este lesz egy igazi kis bevonó amerikai barbecue, ribs, corn, minden, ami kell. Tóparton, szóval azt azért ki fogjuk élvezni. Aztán holnap elvileg kezdődik a munka, ma még nincs itt a főnökünk. Szóval amúgy megjöttünk, idehozott minket este 11-kor. 10-kor.
10-kor, 11-kor idehozott minket Alfredo. Alfredóról azt kell tudni, hogy egy mexikói srác, egy hete itt van, ővele lakunk most. Nem nagyon beszél angolul, mert hogy beszél, de kicsit töri. Szóval túl sok kérdésre nem kapunk tőle választ, de próbálkozunk így international nyelveket használni, mixeljük őket. Aztán találkoztunk a Colinnal, meg Mikkel, ők a konyhai embereknek a vezetői. Kaptunk tőlük tanácsokat, meg hogy mikor lesz az ebéd, igen, a legfontosabb. De amúgy teljesen jó. Ma így körbenézünk, kielvezzük, megnézzük. És alszunk. És szerintem alszunk, mert azért most aludtunk egy 8-9 órát. 8. Azért a reggeli nincs olyan későn. Aludtunk egy 8 órát, egy olyan laza 40-45 óra fennlét után. Ami azért őszintén megvalva nem volt elegendő. Szóval azért még kell majd pihennünk. De szerintem a mai nap lesz mindenre időnk. És amúgy, hogyha most ezt megmutatom, itt vannak ezek a fehér házak mögöttünk, itt van egy közelebbről. Ezekbe laknak majd a gyerekek. Így néznek ki a gyerekek házai, ezért egy kicsit jobban néznek ki, mint a miénk. Elvileg a miénk is nagyon jó lesz, csak még nem költözhetünk be. 2 szintes lesz, alul a fiúk, felül a lányok, és van tévé, meg wifi, meg minden. Elektromosság, mert jelenleg még az is egy kicsit hiányzik a házunkból. Szóval, hogyha lemerül a telefonom, akkor szorrika. De lényegében ennyi. Jó reggelt, Day 2 Comeback-et Chimney Corners. Itt vagyunk a kabinunkban, készen az első munkanapra Fehérrel, és lassan meg is indulunk a maintenance shop felé, ahonnan majd újra jelentkezünk, megmutatjuk, hogy milyen. Addig is viszont egy gyors körbevezetés a kabinunkba. Ez itt az én hálófülkém. Hát nem mondanám, hogy kényelmes az ágy, meg hogy rend van, meg hogy túl sok lenne az elektromosság. Hát az egyedüli konnektor, az ő ott, és itt 10 fognak lakni a nyáron, szóval nem lesznek túl boldogok. Ez pedig itt fehér ágya, hát nála egy kicsit olyan rend van, meglepő. Első nap pipa, végeztünk is az első munkanappal. Amerikai munkamorál szerint keményen teljesítettünk a mai nap. Tényleg keményen dolgoztunk. Keményen dolgoztunk. A hossz az lényegtelen, de azt, amit dolgoztunk, azt nagyon keményen csináltuk. Hát reggel 8-4-ig ott volt. Reggel 8-4-ig munkaidőnk volt, és mi munkában is voltunk.
A kérdés, hogy mikor dolgoztunk el ingyen. Na, de... Reggeltől estig? Reggeltől estig, ez igaz. Nagyon jó volt. Mit csináltunk, Fehér? Füvet nyírtunk. Fagyisztunk, ez igaz, igen. Füvet nyírtunk. Jó, ebédeltünk is. Füvet nyírtunk. Kapirgáltuk a zavart, meg zsákba szedtük a leveleket. Hát de milyen jó, igen. Illetve szemetet szedtünk. Megkörbevezettek minket mindenhol, megnéztük a fiútábort is ma, mert még nem voltunk ott. 100 éves házak. 100 éves házak, 100 éves képekkel, meg több. És hát nagyjából ennyi. 4-kor végeztünk, és akkor most megyünk haza. Fürdünk egyet, elmegyünk vacsizni, aztán lesz valami szociális programot, megnézzük, mert most a tábor az teljesen üres. Most ilyen fordulópont van. Ma ment el az egyik csapat, de még nincs itt az új, szóval őket még várjuk. És akkor holnapi nap folyt köv. Harmadik nap, reggel 7 óra 30, kezdődik a nap, megyünk a maintenance shopba, onnan indulunk dolgozni. Mint ahogy láthatjátok, most nem annyira süt a nap. Fel is kell tenni egy pulcsit, mert eszméletlen hideg van. Mindenki Fahrenheitben méri a hőfokot, szóval fogalmam sincs, hogy mennyi idő van, mindenki csak ilyen 56, meg 59 Fahrenheit. Szóval megmondom, hogy ez hideg vagy meleg, aztán ők majd segítenek. Aztán ma elvileg takarítunk, mert esni fog az eső, és kint nem tudunk majd dolgozni. De majd kiderül. És remélhetőleg ma már többet tudok forgatni munka közben is. És akkor meg tudom mutatni nektek, hogy miket csinálunk, a csapatot, hogy lényegében miről is szól a nyarunk, mi lesz a feladatunk. Na itt vagyunk éppen munkában, takarítjuk a washhouse-okat, és Fehér éppen takarítja a remek WC-t, én meg takarítom ezeket a csapokat a háttérbe. Aztán fel kell ezeket mosnunk, meg felsöpörni, és akkor megyünk a következőre. Fehér? Nem. Szakmai tapasztalat? Nem mondok semmit. Nem mondasz semmit? Nem mondok semmit. Nem mond semmit. Borzalmas az összes WC. Nem, inkább nem mondok semmit, hogy tényleg. Kik a jobbak, a lányok vagy a fiúk? Eddig a fiúk. Elég a fiúk? Hát ez meglepő. De szerintem azért, mert kevesebb fiú van, mint lány. Hát tényleg, mert most jelenleg kb. Csak lányok vannak. Ups. Értő. Hát most nézd be a másik WC-be. Várjatok. Nézzük a másik WC-t. A WC még oké, de... Oh. Hát ez nem túl jó, Fehérnek van munkája. No mindegy, mi megyünk és el leszünk. Hol cserélünk? Na végeztünk a második nappal. Kenbekedben. Tehát láthatjátok, az idő az egyre jobb. Mit csináltunk ma? Semmit. Nem. Szemetet szedtünk ma, kitakarítottuk a CEO házát, és mit csináltunk még? Nagyon sok szünetet tartottunk. Meg... Lefele autóztunk össze-vissza. Ja, autóztunk, megint körbenéztünk az egész táborba, megnéztük, mi merre van. Ebéd. Na, megnyitott ma a fiútábor, eddig az zárva volt, mert eddig a csajtáborban volt egy ilyen hosszú étvégés, a háborúban elesettekre való megemlékezés. Memorial Day Family Camp volt, és ők tegnap mentek el, ezért volt tegnap reggelire egy brunch, és akkor ma megnyitott a fiútábor, ahol mi amúgy dolgozni fogunk az egész nyár alatt, és ott azt kell tudni a táborról, hogy mondjuk, hogyha egy 10/6-os a csajtábor konyhája, a másik sokkal jobb. Szóval ettünk ma ott pizzát, ettünk ma ott salátát, de úgy képzeljétek el a salátát, hogy 3 fajta saláta, 10 fajta zöldség a... One eternity later. Fú, olyat ettünk, nagyon jó volt. Na és akkor most megyünk az ebédlőbe, kicsit wifizünk. Mi volt a reggeli? Bégel esztünk. Yeah. Jó volt. Finom volt. Aztán most 6-kor vacsi, megyünk át megint Bekedbe. Utána meg Hectorra, aki a supervisorunk, kicsit lógunk, mert jön mosni táborba. És itt lesz, ameddig száradnak a ruhái, szóval egy kicsit lógunk vele. Aztán megkérdezem tőle, hogy csináltunk-e vele is egy videót, hogy bemutatkozik-e a táborunkba, elmondja, hogy kicsoda. Ha igen, akkor még a héten láthatjátok. Ha nem, akkor később mindenféleképpen meggyőzzük. Eszméletlen jó arc, annyit kell róla tudni, de majd bemutatjuk őt.
nagyjából ennyi is volt az első hét. Remélem mindenkinek tetszett, meg most már megtudtak mindent, hogy mi történik idekint, és jövő héten ugyanígy szombaton találkozunk. Sziasztok!